Hogyha 360 fokos fotózásról van szó, biztosan találkoztál már Little Planet, illetve Inverted Planet fotókkal. Én is kidolgoztam egy saját technikát, amit Holy Planetnek neveztem el. Nem valamilyen szent bolygóról van szó, hanem a Holy, mint Lukas szó jelenik meg ebben a névben, és a lényege, hogy úgy néz ki a kisbolygó, mintha egy nagy luk lenne a közepén, vagy mintha maga a bolygó egyfajta gyűrű lenne. Szóval megmutatom, hogyan tudod ezt elkészíteni. Tudom, hogy a legtöbben, akik instagramoznak, szeretik a képeiket magán a telefonon megszerkeszteni. Ám sajnos ehhez most egy számítógépre is szükségünk lesz, de ne aggódj, nagyon alap Photoshop tudást igényel csak a dolog. Szóval van egy 360 fokos fényképünk. Először is egy kis bolygót kell csinálnunk belőle. Telefonon erre a Rollworld nevű applikációt használnám, ám számítógépen is legalább két módja van ennek. Az egyik az Insta360 Studio, ami egy nagyszerű ingyenes program. Ezzel nem csak fotókat lehet szerkeszteni, hanem 360 fokos videókat is animálhatunk, de most csak a fotós funkcióra lesz szükség. Be is importálom a képet, beállítom a Little Planet nézetet és a kívánt szöget, majd kiexportálom. Ezután megismétlem a folyamatot, hogy egy Inverted Planetet készítsek ugyanebből a fényképből. Beállítom a megfelelő szöget, és kiexportálom a képet. Ezzel két különböző fotót kapok, egy kisbolygót és egy fordított kisbolygót. Be is húzom mindkettőt Photoshopba, hogy kicsit összedolgozzam őket. Az invertált képet egyszerűen rádobom a hagyományos kisbolygóra. Kicsit átlátszóvá teszem, hogy lássam, hogyan illeszkednek. Ahogy látjátok, hiába stimmel a méret, a két kép több szempontból is invertálva van egymáshoz képest, nem csak az ég és a föld helyzete más. Ezért az egyiket tükröznünk is kell, mielőtt tovább mennénk. Amikor már teljesen illeszkedik a két fotó, vissza is állíthatjuk a fedettséget 100%-ra. Most csinálok egy maszkot, és eltüntetem a felesleges részeket, feketére festve a maszkot a megfelelő helyeken. Ezzel átlátszóvá teszem a kép egyes részeit. Ez egy nagyon alap Photoshop technika. Ha fekete ecsettel festünk a maszkra, eltüntetünk dolgokat, a fehérrel felfedjük őket. Ezt addig finomítom, amíg tökéletes nem lesz. De egy valami nem igazán tetszik nekem most. A belső kép valamivel nagyobb, és ezáltal a luk kisebb, mint amilyennek én azt szeretném. Úgyhogy ezen még dolgozni kell. Illetve egyúttal megmutatom, hogy mi a másik kisbolygó készítési technika az Insta360 Studio mellett közvetlenül itt Photoshopban. Meg is nyitom a 360 fokos fotót. Duplikálom a réteget, hogy 2 legyen belőle, majd a felső réteggel kezdem a szerkesztést. Az ellentétes koordinátáknak nevezett torzítással egy kör alakú képet csinálok a téglalap alakúból. Elsőre talán kicsit fura lesz, de ha a szélességét felére csökkentem, már is jobban fest. Egy kicsit most elrejtem ezt a képet, és 180 fokkal elforgatom az alatta lévőt. Amikor az fejjel lefelé van, ugyanezt a torzítást alkalmazom rajta, mint az előbb, és az átméretezés után egy normális kisbolygót kapok. Ezután ismét egymáshoz igazítom a két képet, illetve a felső réteget ezúttal is tükrözöm. Majd kezdődhet a maszkolás. Ez a kisbolygó verzió egy kicsit torznak tűnik, de általában ez a kamera elhelyezkedésétől függ, hogy milyen messze van a házaktól és milyen magasságban. Minden esetre most ez a külső ív az, ami nem igazán tetszik, de a belseje már sokkal jobb, mint amit ezelőbb csináltam az Insta360 stúdióban. Úgyhogy gyorsan át is másolom ezt a layert, és megpróbálom összeilleszteni a korábbi Little Planet képpel. Ebben az esetben ez most így lesz a legszebb, de ez mindig nyersanyag függvénye. A lényeg, hogy végül mindig egy ilyen maszkolásos megoldással hozom létre a lyukat a kisbolygó közepén. De van még egy fontos dolog. Ez a fajta kép úgy néz ki a legjobban, ha minden irányban tisztán látszanak rajta az épületek. Ezért üres utcákon érdemes fotózni. Én ezt a képet például hajnali 5-kor készítettem a Bazilikánál. A másik megoldás, hogy olyan magasra kell emelnünk a kamerát, hogy a képen az emberek és az egyéb tereptárgyak teljes egészében az épületek és az utcaszín találkozásának vonala alá essenek. Ellenkező esetben levágott fejek és egyebek égtelenkednek majd a képen.
Remélem kipróbáljátok és szeretitek majd ezt a nem túl bonyolult, de annál látványosabb technikát. Képeiteken pedig majd tegeljetek be az Instagramon, hogy lássam az eredményeiteket. Illetve a Holy Planet hashtag alatt már most megtalálhatjátok ezeket a képeimet, illetve azokat a képeket, amiket mások csináltak a korábbi oktató videóim alapján. Szóval, hogyha tetszett ez a kis videó, nyomjatok egy lájkot, és további tartalmakért iratkozzatok fel Magyarország első 360 fokos videoblogjára. Gaba VR-t láttátok, hallottátok. Találkozunk legközelebb!